műsor első darabja a 4. osztályosok betlehemes játéka. A felkészítő tanárok a következők: Ferenciné Lovász Márta, Tóné Gollóvaskó Veronika, Váriné Fejes Katalin, Tombácné Kovács Mária. A táncokat betanította Ferenciné Lovász Márta. Citerán közreműködnek Váriné Fejes Katalin, Kulácska Alma, Vilmos-Zita és Magos Gábor. Fogadjuk nagy szeretettel a 4-esek betlehemes játékát. Varulja földre téli álom, ölelj át minden nyelveket, és mindenütt a nagy világon örüljenek az emberek. Harangok tisztelet szavával, várjuk a legszebb ünnepet. Megköszöntött ismét karácsony esteje, ó áldott Jézus születése. Dicsőség a mennyben az Atya Istennek, hogy szent fiát adta az emberiségnek. Ezért mi is mostan mindnyájan örüljünk, egyszülött Krisztusnak idejére, és az angyalokkal és a pásztorokkal dicsőséget zengjünk. Magyar házban a vendéget
Isten! Ó Istenem, segíts meg bennünket, mi lesz velünk az istállóban? De kedvesebb, majd megsegít az Isten. Csak induljunk el és keressük meg az istállót. Érkezett Mária rongyos istállóba. Ott ülve mindegyre elhagyott Gerlice elkészíti magát a boldog szülésre. Egy angyal újságot hirdetett, Betlehem városban kis Jézus született. Hideg szél fújdogál, jaj de nagyon fázik, a kisded Jézuska értünk imádkozik. Hozzáküldett Mária, parancsold meg, mit kell tennem. Eredj sietve, adj hírt a nyáj melletti pásztoroknak, hogy megszületett a kis Jézus, jöjjenek köszöntésére. Néhány pásztornyájat őrzött kinn a sötét élőréten, mikor egyszer csak nagy fényesség ragyogta be az estét, és angyalok szálltak le a rétre. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok, Istennek fia,
velük. Ő az, akit vártatok, kit mindenki áhított, békét osz köztetek, s a világ királya lesz. Jézus a neve. Gyertek a városba, annak kis szélére, rongyos istálóba jöjjetek a kis Jézus köszöntésére. Koszorolja, szoborán, keressük őt jókorán. Üres kézzel ne verjünk, ajándékot így. Elviszem a báránykám, én meg a kis csizmáskám. Nekem van egy kis sajtoskám. Menjünk át Betlehembe, hadd lássuk a történteket, miket az Úr meghirdetett. Útnak induljunk, üdvözítőnk köszöntését, dallal vígatjuk. Betlehemi istálóban szarnán fekszik át helyet, s szenderel egy kisgyerek. Hójával betakarja, énekelve elringatja, édesanyja Mária. Aludjál, magzatom, napunk fénye, az én életömnek egy reménye. Örömes ringatlak szívemből róhadja, aludj, aludj. Messze nap felett föltünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mutatja, megszülettél kis Jézuska. Gáspár mennyei boldizsán, íme előtted áll. Fejet hajtunk, letérdelünk, kicsi Jézus ünnepelünk. Fogad el az ajándékunk, benne van a szándékunk. Hoztunk aranyat, többé-munkát, kérve kérünk, hogy ne zsírkál. Kicsi szemét föl is nyitja, mosolyog már a Jézuska. Most valaki halkan kopog, megjöttek a pásztorok. Áldjon Isten szép jó estét! Köszöntjük a kis dedecskét! Épp vigyáztunk nyárunkra, angyal jelent meg számunkra. Azt mondta, virágra jöttél, hogy mindenetlen szeressél. Jaj, én úgy örülök neked, én szememből a vízferet. Ha egy kisgyerek megszületik, öreg ember már könnyezi. Sír a szemem, úgy örülök, hogy
vissza nyájainkhoz! Várjatok! Testkészen útra ne induljatok! Itt van az ajándékotok! Mi is zengjük újra angyalok énekét, ajándékul adja ki neki szívét. Világ megváltója, fogadj el engemet, tedd áldottál ünnepésünket. Karácsony köszöntünk, szavaink szálljatok, felnőttek gyerekek közibénk álljatok. Énekkel imával Urunkat dicsérjük, születési napján éven ünnepeljük. Dicsőség mennyben az Istennek, dicsőség mennyben az Istennek, az angyali seregek vígan így énekelnek, dicsőség, dicsőség Istennek, békesség földön az embernek, békesség földön az embernek, kit az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet, békesség, békesség embernek. A jászol, mint körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik, csillag legyog légi réten, s a jászolban fekszik szépen, kis pólyába betakarva az újszülött kis Jézuska. Édesanyja elringatja, énekével altatgatja. Elbúcsúznak a pásztorok, elpihentek az állatok. Üres szalmán a jászolban, a pólyába betakarva álmodik a kis Jézuska. Harangok, zúgjatok, szóljatok, csengők, tudja meg a világ, a karácsony eljött. Zengétek boldogan, tudja meg a világ, karácsony napja van. Harang zúgjon, ének zengjen, amit kér,
énekelnek egy gospelt is, egy angol nyelvű, melynek címe My Beautiful Tesór. Szólót énekel Zoltán Tibor. Zongorán kísér Nagyszabó Kornélia. A leánykart vezényli Durics Tímea. Yeah.
amúgy kapolni kéne neki. Már senki sem, szóval nem. Akkor mi maradjunk. Vegyél már fel kabátot. Vigyázz oda! Vigyázz oda! Ne csak köszi! Boldog karácsony! Szegész család! Hát mondjuk, ha az jó sikerül, hát reméljük majd, remélem, igyekszem a formában legyen, mert a körülugás ugyanúgy formában lett a formában, hogy elnyom hangokat, aztán rányújtanak. Lehet, hogy amit elrontatod, már kapnak jól. Szoktam mondani, hogy hát, jaj anya, hát az jó lehet. Jó, akkor Még a belül. Még a végén belül. Kérem szépen, Nem voltál, de egyik tesóra, megkezdem a magamot. Én elég, hogy magostok.